Semmi gond, a féktávon elcsúsztam, szóval szép a Finci, hogy hívnak. Szevasz Kristóf, figyelj, ültetve van, latosítva van, motorhoz hozzá van nyúlva. Kicsikén, mit mondasz, hány lóerős, úgyse hallgatják rendőrök. Házatlan körül hazudsz te, hagyjad már, biztos, hogy több. Van benne minden? Azaz, rotyogtassad, rotyogtassad! Úgy is van, szabályzásig ezt tudja jó Honda. És akkor nézzük meg, hogy állácsontságban mi. Hallod, olyan csávon van behajtogatva a hátsó ülésről, hogy nem láttál, fülen el van a tétkalácson. Mondom, rohadjak meg így ül, esküszöm nektek. Le van sötétítve, ne lássák. Figyelj, mérjük a spoilerni, ott a legalacsonyabb be. Nem lehet, a tetőt kell, jó van? Figyelj, arra vigyázz, hogy nehogy begyulladjon a hüvelykújjad az a ízület. Annyit csavargatsz majd. Mire számítasz? Jó, látom, izgul a szádszére. Vissza, de Gyuszikat tegyed már, vagy akarom mondani, tegyed már lefelé még egy kicsit. Hát nézed már meg, hát normális vagy ember, hát befér oda a kis ujjam még. Hát a semmi. Hát tegyük rája. Nézzetek, mert ezek csalnak! Esküszöm, én elhatárolódom! Csak az ősz... Hú, gyerekek, asszentségit, figyelj, bocsánat, de jön még egy szidikes a Hondák között, de ez még durvább! Erre hallod? Ez mi ez? Bankon kerék! Mekkora király vagy, besírok, leereszte, hallod? Na ő komolyan veszi, felül érkezik a csávó, de maradjunk még itt, mert itt olyan számot láthatunk az arcommal. Ez nem lehet. Ez el van nézve. Hölgyeim és uraim! A CLX magassága, ami alatt átfér, 120 cm! Ő nagyon nagy tapsok kérek, 120 cm! Hát ide vigyorogsz, hát ide vigyorogsz! 120 cm! Dinamit dobbal. Várjál már, hallod, húzod a kavicsokat, mint a focipályán, tökön szólom magam. Szevasz, hogy hívnak? Tomi, figyelj ide, ez nagyon kemény. Tehát, hallod, azon félek, hogy seggben elrúgjanak, mert annyira kell, meg kell pucsítsak, hogy tudjak velem beszélgetni. Figyelj, borzasztó.